Hello, hello! Sziasztok! Automatikus tendencia, hogy üss vagy menekülj. Automatikus tendencia, hogy harcolsz ellene, ellenállsz neki, vagy elmenekülsz a helyzetből, vagy az ember elől. Nem akarok tudomást venni róla. Küzdök ellene, vagy úgy csinálok, mintha nem lenne, valahol máshol valami mást teszek. Ezt kell abba hagyni. Azt kell mondani, hogy itt és most bevállalom, hogy szembenézek a legvadabb, legdurvább, legfájdalmasabb, legfélelmetesebb hülyeségeimmel is. És fel fogod felezni, hogy mindezek csak a képzeletedben léteznek. Annyit foglalkozol azzal, hogy mi nem jó, annyit foglalkozol azzal az érzelemmel, annyi sokat benne tartod magadat, ami nem jó, hogy ennek adsz teret, hogy erről szól az életed. Arra figyelek, hogy mim nincs. Igazából az, hogy mi a hiány, hogy mim nincs, az a gondolat az abból, az elégedetlenségnek, a szomorúságnak, a haragnak, a sértődöttségnek, a felháborodásomnak és az összes többinek a következménye, hogy gondolatilag felöltöztetem a helyzetet valamibe. Hát azért nem jó nekem, mert az úgy meg úgy van. Mert az azt meg azt mondta. Mert az azt meg azt csinálta. Tehát tegnap is ezt mondta. Olyan hülye. És különben is nincs elég pénzem, és nincs elég lehetőségem. Ebben a pillanatban nincs meg egyik sem. Ebből az következik, hogy akkor most szenvedek. Nem az következik belőle, hogy ha most nincs, akkor teszek azért, hogy legyen jó érzéssel. Ebből nem az következik, hogy akkor arra fókuszálok, hogy hogyan lehetne, hanem ebből az következik, hogy itt megálltam. Hát ne itt állj meg. Ne itt állj meg. Ott állj meg, hogy megfigyeled, hogy ezek a feltételek az alapjai annak, hogy majd meglegyen az, amit szeretnék. Mert innen indulok, ez a startmezőm. És ha arra figyelek, hogy már most megvan a startmezőm, ha már most megvan az, hogy x pénzem kell, hogy legyen, ha már most megvan, hogy x évet kell még mondjuk abban az iskolában eltöltsem, hogy meglegyen az a papír, vagy ha még x évet kell, hogy neveljem a gyerekemet, hogy majd olyan ember váljon belőle, és bármiről beszélhetünk, ha még x évet kell, hogy képezzem magam valamilyen szempontból, gyakoroljak valamit valamilyen szempontból, új tudásra teljek szert, hogy tudjam, hogy az hogyan működik, hogy ne csak gürisen, hanem okosan is tudjam tenni azt, akkor beleteszem azt az x évet. És azért, mert megéri. Mert amikor építesz egy házat, akkor nem csak az első téglánál, már a föld megvételekor benned van, hogy abból ház lesz, és annak már akkor tudsz örülni. És lehet, hogy még nincs meg hozzá az utolsó filléred, lehet, hogy még nincs meg hozzá még az alaprajz se, lehet, hogy még semmi nincs meg belőle, csak tudod, hogy te egy gyönyörű házat felépítesz, és ez már itt és most az alapja, nem a hiánya, az alapja annak, ami majd ki fog teljesedni. A szemléletmód, szemléletváltás a kulcs. Nem azt szemlélem, ugye, itt hogy hiány szemlélettel éled, nem a hiány szemlélem, hogy jaj, még nincsen házam, olyan jó lenne építeni egyet, de nincsen. Igen, megveszem azt a telket, tehát még nincs házam, hát így nem is lesz. Vagy csak keservesen és soká is. Mindenfélével, amit nem akarsz. Hanem azt nézem, hogy na most elhatároztam, hogy megépítem a házat. Akkor most megnézem, hogy mi minden kell hozzá. És akkor most elkezdem lépni az első lépéstől odáig vezetve, amíg az megvalósul. És már most örülök neki, és az úton is örülök annak, ahol éppen tart a dolog, mert az már itt és most már jelen van, nem hiányzik. A ház hiánya az gyakorlatilag egy olyan alap, amiben benned már megvan a házra való eltökéltség. Az nem hiány. Ebben a pillanatban már benne lehet a hála, hogy de jó, hogy eldöntöttem, hogy lesz egy házam. Eldöntöttem, hogy építek egy házat. Hát ez milyen fantasztikus.
És ebben benne lehet mindaz, ami a ház kapcsán megjelenik, hogy akkor lesz hol felnevelni a gyerekeimet, vagy akkor felépítem az üzletemet, a vállalkozásomat, hogy aztán majd virágozhassak abban, amiben jól érzem magam. Ja, hogy azt még meg kell tanulni, hogy kell csinálni, ahhoz még kell egy kis pénz pluszba, ahhoz kellenek partnerek, ahhoz kell ez, ahhoz kell az. Jó, hát akkor elkezdem itt, és megyek szépen sorba. Ez nem a probléma, ez nem a hiány, ez a terv, ami le van fektetve. Vagy ha nincs is lefektetve, akkor megnézem, hogy milyen elemekre van szükségem, ha még nem látom ezeket. És építgetem. Nem azt mondom, hogy még nincs meg. Úgy szeretnék olyannal foglalkozni, amiben jól érzem magam, mert olyan jól érzem magam abban, amit éppen most munkát végzek. Hát jó, akkor találd ki, hogy mit szeretnél végezni, vagy hogyan szeretnéd végezni. Lehet, hogy ugyanez, amit most csinálsz, egy másik módon, egy másik helyen, egy másik eredménnyel, felállásban és partnerekkel. Megoldható. Csak eddig nem mertél erre gondolni. Mert eddig azzal foglalkoztál, hogy igen, mert milyen ez a helyzet, amiben benne vagyok. De hát ma olyan világot élünk, hogy az információ áramlás nagyon sok mindent lehetővé tesz. Például ezt a webináriumot is. Tehát megtalálhatod azt az információt, ami segít ebben. Hogy te kivel, hogyan, mikor, mit csináljál. Meg tudod tanulni, amit kell hozzá, ki tudod építeni a kapcsolatokat hozzá, el tudod érni azokat az eszközöket, amik hozzá segítenek. Igen, tenni kell érte. 100%-osan részt kell abban venni, amit szeretnél. Hát, de rossz. Nem, hát pont azért tudsz a legőszintébben és a legtermészetesebben és energikusan részt venni benne, hiszen ez a célod. Azt kérdezi, ha Kata, hogy de mindig el kell érni a 100-at. Ez egy dupla élő fegyver, így is mondhatnánk, mert egyrészt azt mondom, hogy nem kell, hogy elérd a 100-at, hiszen nem kell, hogy függővé tedd a boldogságodat attól, hogy XY dolgot elérj. Egyrészt. Tehát vannak olyan helyzetek, amikor lehet, hogy nem fogod elérni a 100-at, vagy nem pont úgy, és akkor azt mondhatnánk, hogy jó, hát akkor én soha az életben nem leszek boldog, de mint tudjuk, ugye ez butaság. Tehát egyértelmű, hogy ilyen szempontból nem kell, hogy amit te kőbevéstél az elején, azt úgy elérd, mert nem biztos, hogy annak úgy kell lennie, lehet, hogy útközben meglátod, hogy hogyan lehet másképpen, még jobban, lehet, hogy egy alternatíva üti fel a fejét, lehet, hogy abszolút elveszti a jelentőségét, amiből kiindultál, de tehát és akkor itt tudni kell azt, hogy ugye az egyfajta érzelmi függőség, az egy bezártság, amikor te ennek a meglététől teszed függévé a boldogságodat. Viszont a másik oldalon az van, hogy van, aki meg ezzel áltatja önmagát, hogy hát nem is kell, hogy elérjem, és akkor, mert most úgy érzem, hogy nem tudnám, és akkor így kimenekülök az elől, hogy most igazán bele kelljen tenni magamat, kimenekülök mondjuk abból a helyzetből, hogy nekem el kelljen menni és beszélgetni azzal az emberrel, mert félek tőle, tartok tőle, utálom a helyzetet, mert ebben a helyzetben lebeszéltem a sikeremről, az eredményemről magamat. Tehát ezt tudni kell, felfedezni, hogy mi zajlik közben benned, tehát hogy érzed magad. Ha jól érzed azzal kapcsolatosan magadat, akkor oké, menjél és tegyed. Ahogyan mondtam, tűzd ki azt a célt, ami belőled fakad, ha tisztán jó érzéssel, őszintén beleteszed az őszinte lelkesedéseddel az energiát, akkor meg fog valósulni. Na most, hogyha közben jött egy rossz érzés, és már nem jó érzéssel csinálod, akkor meg kell nézni, hogy most akkor itt a célommal van a gond, vagy azzal van a gond, hogy most csak úgy állok hozzá, hogy. És valószínűleg ez lesz a megoldás. Ja, tehát le kell buktatni. Azt is le kell buktatni, amikor nem vagyok hálás mindazért, ami megvan, és azt is le kell buktatni, amikor csak félek attól, hogy majd nehogy valami úgy legyen, hogy. És ez mind ugyanaz. Mind a két esetben attól tartok, hogy ami most úgy gondolom, hogy hiányzik, hogy akkor majd nem fogom jól érezni magam annak eredményeként, az által
következményeként, és a többi. Vagy a közben. Mert félelmetesnek tűnik sokszor az út is. De az, hogy újszerű, az nem jelenti azt, hogy rossz. Az, hogy szokatlan, az nem jelenti azt, hogy nem sikerül. Nem csak abban tudsz jó lenni, amiben járatos vagy. Hát hányszor volt már, hogy valakivel elbeszélgettél, és olyanokat mondtál, hogy te is ledöbbentél, hogy ez tök jó volt, pedig nem készültem fel rá. És mégis ott lett az eredménye, és ő rámondta az igent, vagy ő visszajelezte, hogy milyen ügyes vagy ez ahhoz vezetett, hogy beszélt rólad egy harmadik embernek, és akkor azzal jött össze az a valami. És ez most lehet üzlet, párkapcsolat, barátok, ez bármi lehet. Légy itt és most. Szívesen. Egyáltalán egy kortyvizet, ha van nálad. Úgy tudod életed, történetet újraírni, hogy hajlandóságot, nem mondom, hogy felelősséget, hajlandóságot vállalsz. Bele. Érte? Amíg kifele vonulsz belőle, addig nem lesz meg az eredmény. Ezt tudhatod. Amíg sopánkodsz, panaszkodsz, addig nem lesz meg az eredmény. Amíg arra hivatkozol, hogy azért, mert a másik, addig nem lesz meg az eredmény. Amíg arra hivatkozol, hogy igen, mert ez a helyzet olyan, hogy, addig nem lesz meg az eredmény. Amíg bármire hivatkozol, ami miatt te úgy érzed, hogy nem tudsz előre lépni, addig nem lesz meg az eredmény. Mert addig a hiányra fókuszálsz. De hát a boldogság benned van. Tehát úgy fog megvalósulni a külvilágban is, hogy ami benned van, azt oda teszed. Ez a legegyszerűbb egyenlet, amit le tudok ide előtek fektetni. Hát azt valósítod meg, ami benned van. Azt valósítod meg, ami belőled fakad. Meg kell nézni, hogy hol van ez a finom valami. Hol van ez benned, amit meg akarsz valósítani? Ami iránt vágyakozol, az benned van. Tudod, hogy mi az. Tisztán tudod, hogy mi az, azért akarod megvalósítani. Na, akkor hangolódj rá arra, és ennek tudatában valósítsd meg. Ne törődj azzal, hogy milyen hiány van, ne törődj azzal, hogy milyen akadály van, ne törődj azzal, hogy milyen feltétel még nincs meg, milyen feltétel majd hogyan lesz meg. Nem, indulj el felé. Lehet, hogy azt gondolod, hogy 10 lépésből áll, lehet, hogy kiderül, hogy 28-ból, na de hát ki nem tolja le? Ha egyszer úgyis oda fogsz jutni. Kit érdekelnek ezek a dolgok, hogyha egyszer részt tudsz benne venni itt és már most valahogyan. És már most ezt virágoztatod ki. Lehet, hogy még csak az első szírma kezdett éppen, hogy csak nyilna, de hát nem mindegy. Ez már ez. Ez már nem ez, hanem ez már ez. És ebből lesz ez. Egyre inkább bontakoznak ki a virágnak a szárnya, a szírmai. Először csak egy rügy, aztán utána egyre több szírom nyílik ki, és abból lesz a folyamatosan nyíló virág, amit az életednek nevezhetsz. Azt mutasd meg magadból, aki te vagy,
akit felvállalsz, akinek bevállalod magadat. Ne arra figyelj, amit nem tudsz bevállalni, amit nem akarsz bevállalni. Azt tedd oda, ami itt és most, ha ekkora is, már most megvan. És abba tedd bele 100%-osan magadat. Azt 100%-osan vállalt fel. Na, az energia fogja előre vinni a külvilágban is azt, ami van. De soha ne feledkezz el róla, hogy a végső válasz, a te végső, állandó, határtalan boldogságodra az túl van minden a külvilágban megvalósuló és megvalósítható dolgon. Az túl van minden dolgon. A dolgok csak elemei, csak részei a teljességnek. A duális kettősség világa. A dualitás világa. A te harmonikus, teljes önmagad, aki te most is vagy, csak nem vagy tudatában, annak nem hiányzik semmi. Annak nem kell semmi ahhoz, hogy még teljesebb legyen. Ez vagyunk mindig. Ezt felfedezni kell. Azáltal, hogy lebuktatod, hogy mi minden más veszi el a figyelmedet. Ha valamire fókuszálni akarsz, fókuszálj arra, amiért már most hálás lehetsz, vagy amiért később is hálás lehetsz. Fókuszálj erre, mindig itt és most. És ebbe tedd mindig bele 100%-osan magadat. És ha valami nem sikerült közben, vagy nem úgy történt, akkor nem baj, akkor tudod, hogy na, ahhoz képest másképpen kell. Akkor tudod, hogy annál van még igazibb, annál van még szebb, annál van még teljesebb, annál van még erőteljesebb, még könnyedebb, még szebb, még nőiesebb, még férfiasabb. Még gyengédebb, még szeretetteljesebb. Ahhoz képest mindig van még olyanabb. Akkor az nem hiányzik, hanem még olyanabb tud lenni. És mindez itt zajlik. Illetve hát itt és mindenhol. De amíg függővé teszed magadat, addig csak emögött